Üdvözlök mindenkit, ez az Éroművészeti Podcast, engem Herman Zsófiának hívnak, és vendégem Gresa Márton. Gresa Márton festőművész 2019-ben végzett a Magyar Képzőművészeti Egyetemen. 2017-ben Erasmus ösztöndíjjal Marseille-ben töltött fél évet, ahol elnyerte az Art Student végdíját tusrajz kategóriában. Diploma után kapta meg a 66. Hódmezővásárhelyi őszi tárlat fiatal festők nívódíját, valamint idén elnyerte a Derkovits Gyula ösztöndíjat. 2020-ban Kármán Dániellel közösen megalakították a Birdhouse műterem galériát, ami a Bird of Cool csoport megszületésének is a helyszíne. Nemes Márton az idei Velencei Biennálé képviselőjének műterem kollektívájának egyik képviselője is. Állított ki a Debreceni Modernben és a budapesti Q Contemporáriban, önálló kiállítással mutatkozott be az ACP galériában. Festészete bár a klasszikus realista hagyományokból indul, mégis váratlanul újszerű, korunk valóságából merítve tükröt tart az egyre gyorsuló konzumerista világunknak. Amikor én nézegettem a portfóliódat, két dolog tűnt fel nekem rögtön, hogy eszméletlen nagy festészeti tudásod van, hiszen rengeteg mindennel kísérletezel és kipróbálsz, a másik pedig az, hogy nagyon mély gondolatiság is van mögötte. Én arra gondoltam, hogy elsőként egy kicsit a technikádról beszéljünk, és akkor utána pedig így belemélyedünk a többi részletbe is. A Képzőművészeti Egyetemen már kísérletezgettél az anyagokkal, vagy pedig akkor ilyen klasszikusan olajjal festettél vászonra? Alapvetően ez a hagyományos értelemben vett ilyen stúdium munka ment végig, tehát főleg olajjal, ugye kezdetben így az általános értelemben vett ilyen topikok, mint csendélet, portré, táj, hébe-hóba, de azért mindig is nagyon bennem volt így az a szándék, hogy kipróbáljak többféle dolgot, és úgy maga így a tematika, vagy az irányultsága, hogy milyen irányba érdeklődöm egyáltalán, vagy érdeklődtem abban az időben, azért az úgy erősen keretezte azt, hogy technikailag, vagy formailag milyen dolgok jöttek ebből ki. Sokszor kaptam azt még annak idején a képzőn, hogy következetlen a egymás utániság, vagy így a sorrendje így a munkáknak, mert volt olyan év, amikor csak fotóval foglalkoztam például, és valahogy így az mozgatott, hogy analóg fotóval, vagy adott esetben digitális fotóval, meg a telefonnak a panoráma funkcióival szórakoztam nagyon sokat, de még valamilyen szinten még a videó is foglalkoztatott, bár az már korábban, és festészetileg meg nekem ezek az ilyen tradicionális formák, mint az olaj, meg úgy egyáltalán a táblakép, az egy ilyen, egy ilyen olyan kihívást jelentett az első pillanattól kezdve, amiben így úgy éreztem, hogy így időről időre így meg tudom magamat ugrani, és hát akkor így talán mondhatni, a portré volt az, ami így először így nagyon-nagyon beégett, és ott sok esetben így a környezetemben lévő fontosabb karaktereket próbáltam megfogni ilyen szinten, de maga a diplomamunka, tehát miután így ennek a sornak a végére elértünk, és valahogy prezentálni kellett azt, hogy mégis mi az a összetartó erő, ami ezekben a kísérleti fázisokban, vagy szakaszokban, vagy időszakokban így jelen volt. Nagyjából így arra jutottam, hogy 4 ilyen fontos, meghatározó részre lehetett bontani ennek a 6 évnek a munkásságát, így az egyik maga az embernek a környezete, a digitalitás és a valósághoz fűződő viszony, és a digitális és az analóg képnek a kapcsolata. Mondhatni, itt volt az első olyan helyzet, amikor bejött egyfajta ilyen kollázs elvű gondolkodás, ahol már nem az volt a cél, hogy a médiumon belül egy meghatározott eszközzel bontsak ki egy tartalmat, hanem kicsit ilyen intarziaszerűen kezdett el ez a dolog összeállni. Itt már használtam zsikléprintet, használtam különböző műgyontákat, fotónyomatokat, ezekbe belefestettem,
fölé transferáltam, majd erről is beszélhetünk adott esetben, hogy ez mit is jelent. És aztán ezt követően nem sokkal, miután lediplomáztam, ugye a Kármán Danival megcsináltuk ezt a Birdhouse nevezetű kis műterem kiállítótér stúdiónkat, ahol az volt az egyik nagyon fontos közös cél, hogy úgy tudjunk elkezdeni működni, hogy egy olyan eszközparkot hozzunk létre a műtermen belül. Persze nyilván ez ilyen gyerekcipőből indul ez az egész sztori, meg azért kezdetben mindannyian dolgoztunk különböző ilyen filmgyári helyzetekben, meg restauráltunk, meg mit tudom én ilyen tervező grafikai munkákat is vállaltam időről időre, és akkor ez így nagyon sokat hozott magával ebbe az alkotói, nem is tudom, praxisba vagy attitűdbe, ami így formálódott. Az egyik ilyen nagyon fontos, meghatározó lépés az talán az volt, hogy hát így nagy szerencsével sikerült hozzájutni egy CNC géphez, aminek kezdetben az volt... Már jelitáljunk meg, mi ez a CNC gép? Hát a CNC gép az egy 3 tengelyű marógép, ami számítógéppel digitálisan vezérelt kódok alapján ír le egy meghatározott pályát, és általában ezeket különböző sík anyagoknak a kimarására használják, tehát a reklámipartól elkezdve az alkatrészgyártáson át nagyon-nagyon sok iparban használják ezeket a gépeket. Na most ez, amit én megszereztem, ez egy kisebb formátumú gép, de az volt az egyik, vagy hát ez a mai napig megvan, az egyik sajátossága, hogy ezen van egy lézer marófej, ami azért jó, mert hogy mondjam így, a marás maga az könnyen, tehát hogy ez egy olyan dolog, amiben a gép saját magát tönkre tudja tenni. Viszont a lézermarás az egy meghatározott sugárban éget bele magába a felületbe, és itt azzal kezdtem el játszani, hogy vektorgrafikus fájlokat generáltam át egy olyan pályára, aminél a festett felület beégettem bele. Szóval mindazok után, hogy elkezdtem kísérletezni magával a CNC géppel és a lézergravírozással, a Daninak a saját privát projektje így magával hozta azt, hogy akkor érdemes lenne beszerezni egy ilyen plottervágó gépet. Szerencsés, hogy így alakult, mert ott így nagyjából ketten így párhuzamosan együtt fedeztük fel így ennek a lehetőségeit, hogy azt a fajta vizualitást hozza magával végül, amiben jelenleg én is működöm, meg ő is, meg most már körülöttünk van egy kis közeg, egy központi jelenség igazából a festészetünkben. Beszéltél erről a projektről, hogy erről a műteremről, amit ugye ti hoztatok együtt közösen létre, hogy a Danin kívül még van más is ugye ebbe a projektben, gondolom, mert ugye ez egy ilyen fúzió is, amiről beszélsz, hiszen többen is hasonló projekteket hoztok létre. Mi itt a célja ennek a helynek, amit létrehoztatok? Hát maga az indulás az úgy nézett ki még 2020-ban, közvetlenül a Covid kirobbanása előtt 2 héttel vettük ki ezt a placot. Ez a egykori Magyar Galambszövetségnek volt az irodája, vagy 50 évig, és ahogy megszereztük a placot, ez egy önkormányzati helység, egy földszinti üzlethelyiség, az volt az alapvízió, hogy nem szeretnénk kiszorulni valahova a városnak a szélére, hanem próbáljunk meg valahogy bennmaradni így a belvárosi magban, és egy olyan adottságokkal rendelkező helyet létrehozni, ami egy showroomként is tud funkcionálni, nem csak műteremként. És hát úgy szép fokozatosan itt a karantén időszak alatt, nagyjából egy ilyen egy év alatt kialakult ennek így a karaktere, a helynek az előéletéből adódott maga a helynek a neve, a Birdhouse, és
ezt igazából úgy kezdtük el a Danival közösen, hogy ebben van 3 barátunk, akik fotósok, és ők megcsinálták a saját analóg fotólaborjukat a helyen belül, és az a baráti kör, aki alapvetően így mozgott körülöttünk így akár a képzős évekből, meg így az azt követő években, ők hát ilyen állandó vendégei voltak a placnak, és adódott egy olyan a Q-nak a projekt space-ében, így a Birdhouse csináljon egy kiállítást. Ez igazából ránk volt bízva, hogy ennek most egy ilyen csoportos karaktere lesz, vagy valami installatív dolog, vagy igazából nem volt itt semmi konkrét megkötés. És akkor ebből jött az ötlet, hogy korábban még a képzőn én meg a német Laca, mi Károly zsigások voltunk. És egy olyan hagyomány volt az osztályban, hogy időről időre az emberek belenyúltak egymás képeibe. Hogyha épp adott esetben valaki megakadt, akkor volt egy ilyen, nem is tudom, egy ilyen feloldás, vagy egy ilyen játékos helyzet, hogy együtt festettek emberek képeket. És amikor én becsöppentem magába az osztályközösségbe, akkor ez egy nagyon ilyen üdítő és furcsa. Hát te másik mestertől jöttél át, ugye? Nem, én a Zsigánál kezdtem. Zsigánál kezdtél? Igen. És ott is fejezted be? Ott is fejeztem be. Miért rémlik nekem, hogy több mestered is volt? Hát nem tudom, folyamatosan a bukta osztályon lógtam egyébként, szóval legalábbis nagyjából mindig ott voltam. Mert ott voltál a szomszédban. Hát ott voltam a szomszédban egyrészt, meg hát nálatok volt igazán nagy élet általában, úgyhogy... Igen, mi voltunk a rossz gyerekek. Hát ti voltatok az Epreskert kocsmája lényegében. Igen. Na, és akkor ebből a helyzetből, amit így az egyetemi évek alatt, ami így időről időre így előjött, és nem volt ebben semmiféle tudatosság, hanem tényleg csak inkább egy ilyen feloldás, vagy egy ilyen játék, hogy mi történik akkor, hogyha te valakit így beengedsz abba a sajátos, intim, privát alkotói teredbe, miként változtatja ezt meg? Vagy milyen olyan plusz lehetőségeket hoz be, vagy egyáltalán mi az előre nem kalkulálható végkifejlet ilyenkor, amikor valaki a saját preferenciái alapján hoz egy döntést, hogy miként folytat egy vázat, vagy valamiféle, nem is tudom, feldobott lehetőséget egy kép esetében. És akkor így ez így valahogy így adta magát, hogy a Q-nak a projekt space-e így az adottságait tekintve én úgy éreztem, hogy annyira nem alkalmas arra, hogy most itt feltétlenül csináljunk egy ilyen 2 fős, vagy adott esetben meghívott pár emberrel egy ilyen közös csoportos kiállítást, hanem legyen valami kísérleti jellegű dolog. Valami olyan, amiből így kicsit kihozzuk a komfortunkból magunkat. És akkor ezt bedobtam a többieknek, itt ugye ebben résztvevő barátok, ugye a német Laca, Kármán Dani, Radvánszky Levi, és egy közös barátunk, egy videóművész, a Porkoláb Norbi. És valahogy így ez a térnek a 3-as elosztása így hozta magával azt a rendező elvet, hogy az egyik tér az egy ilyen installatív videómunka lett, amit a Porkoláb Norbi csinált meg, a másik térben megcsináltuk a közös munkákat, a harmadik térben megcsinálta mindenki a kiállítási koncepcióra reflektált saját önálló munkáját.
még azelőtt, mielőtt mindenki bedobta volna a közösbe a saját hozott tartalmait, azt találtuk ki, hogy legyen egy olyan közös digitális gyűjtés, amiben mindenki bedobálja így a hétköznapokban gyűjtött különböző digitális tartalmait, és akkor ebből összejött nagyjából egy ilyen 5-600 képből álló gyűjtés, amit aztán utána így egymás között így leosztva még tovább szelektáltunk, és akkor egy idő után kinézett ebből egy csomó meccéspont, ami aztán így jó alapot szolgált arra, hogy ebből össze lehessen rakni 3 olyan munkát, amiben mind a 4-ünknek a keze benne van, meg legyen 3 duó munka. És akkor a duó munkáknál például azt játszottuk, hogy én letöltöttem telefonra egy ilyen szerencsekerék alkalmazást, és akkor beleírtam a szerencsekerékbe mindenkinek a nevét, és akkor egymás között kisorsoltuk. Ki fog a másikkal kollaborálni egy képen belül. És hát rettenetesen üdítő folyamat volt ez az egész. Nem is gondolta volna előtte senki, hogy mennyire felszabadító az, hogy függetlenül attól, hogy mindenki a saját autonóm művészetét, meg működését, meg karakterét építi évek óta, és belecsöppen egy olyan helyzetbe, ahol egy kicsit le kell, hogy félre kell rakjad a saját akaratodat és a saját egódat, és nem te érvényesülsz feltétlenül, hanem mindent a kép diktál, vagy az a fajta párbeszéd, ami a kép közted és a melletted lévő adott esetben 3 vagy másik alkotó között zajlik. De minden esetben ugye maga a kép diktál, hogy mit akar, hogyan lesz jó. És hát így nyilván a sajátos, nem tudom, elképzeléseink alapján. És valahogy így az egésznek a végére az jött ki, hogy többként jöttünk ki ebből az egészből, mint ahogy belementünk. Mert érdekes az a helyzet, amikor, mit tudom én, évek óta az ember benne van egy programnak a kibontásában, és ott meghatározott szempontok mentén kell úgy következetesnek maradnod, hogyha mondjuk egy ilyen alkat vagy, hogy érthetővé váljanak a lépéseid a későbbiekben. Viszont itt egy annyira más dinamika működik ebben az esetben, annyira a pillanatnyi helyzet, meg egy ilyen reflexvezérelt dolog ez az egész. És mondjuk később szerintem nagyjából mindenkinek a saját privát munkáján is otthagyta a nyomát ez a közös megmozdulás. És akkor ott a Q-ban még csak egy közös címként merült fel ez a Birds of Cool. Nem volt ez egy fixen előre kimondott dolog, hogy akkor mi most így össze fogunk csoportosulni. Viszont utána meg úgy éreztük, hogy ez így annyira adja magát, hogy erre még jó lenne egy jó pár apropó, meg nagyon sok olyan kibontásra váró lehetőség van ebben, amit még egy csomóféle variációban végig lehetne játszani. Ezután jött hogy a Modernbe készülő New Mediation kiállításra dobjunk be egy közös munkát, aminek a Török Krisztián volt a kurátora, és a Krisztián látta korábban a Q-ban a kiállításunkat, és beindította a fantáziáját, hogy mit lehetne még kihozni ebből a fajta ilyen csoportos dinamikából, és akkor ott már csak mind festők vettünk részt ebben a dologban, és akkor egy közös munkát csináltunk, ami sok beszélgetésen keresztül végül is arra jutottunk, hogy úgy egyáltalán ezt a fajta ilyen technikai helyzetet, meg annak a központi terepét, vagy helyszínét, ahol ez a dolog megvalósul, és egy ilyen nagyon feszített tempóban, mint egy ilyen munkahely jártunk be a műterembe pontosan időre, és akkor volt ennek egy ilyen nagyon-nagyon felépített keretrendszere, hogy ezt hogyan is csináljunk meg közösen így egy nagyméretű munkát. Nagyon érdekes, amit így most mondtál, hogy ez a közös munka, mert
Én tapasztalatból tudom, hogy mi művészek nagyon nehezen tudunk egymással összedolgozni, vagy csapatban dolgozni, vagy feladni az egónkat, vagy hogyan fogalmazzam. Úgyhogy ez bámulatra méltó. Egyrészt pedig, másrészt pedig, ami ilyen érdekes dolog, hogy ugye mindenbe bele tudtál így kóstolni, meg rálátni más művészeknek a dolgaira, ami rengeteg tapasztalatot adott. És most így azon gondolkodtam, hogy tulajdonképpen az, amit most így a legújabb kiállításod, ez a pár napig volt ugye fönt ez a projekt, hogy az is valami ennek köszönhető tulajdonképpen, egy valamilyen konklúzió, egy újabb... Ez ennek a folytatása. Igen, egy ilyen folytatásaként leírható. Abszolút, itt megint adódott egy olyan, ami ezt a fajta ilyen kollaboratív munkának ad egy másfajta körülményt. Mert hogy ezt a Norbival csináltuk közösen, Parkoláb Norbival, aki alapvetően videoklip rendező, és teljesen más közegekből érkezik, egy autodidakta filmes barátunk, és ugye töltöttünk már annyi időt együtt, meg tudjuk egymásról, hogy mennyire sok meccéspont van az érdeklődési köreinkben, hogy jó lenne csinálni egy olyan munkát, ami kilép mondjuk így a feszes értelemben vett festészeti médiumnak, vagy így a táblaképnek tehát, hogy hogyan lehetne ezt megmozdítani, vagy hogyan lehetne mellé rakni a statikus kép mellé a mozgóképet. Nyilván itt nagyon sokat beszélgettünk előtte, hogy mi az a tartalmi meccés, aminek a mentén felépítjük magát a képeknek a mondandóját, vagy egyáltalán mi is az a tematika, ahova kifut. Ugye ez a non-conform, ez lényegében egyfajta ilyen generációs szorongásról szól, ami ezt az ilyen elképesztő nagy ilyen információs tömegnek a feldolgozhatatlanságát próbálja egy ilyen olyan megfogalmazásba tenni, hogy így detektálja azt a helyzetet, hogy tulajdonképpen nagyon nehéz feloldást találni. Most csak gyakorlatilag el is érkeztünk ahhoz, hogy ennek a technikai tudásnak, vagy az emögött rejlő, technikai tudás mögött rejlő gondolatiságról kezdtél el igazából beszélni, hogy mennyire mély tartalommal van tele, és pont így a szünetben még beszélgettünk arról, hogy mennyire hatással voltak rád a filmek, a gyerekkorodban a rajzfilmek, az a kulturális sok, ami ugye kicsiként ért, és hogy ez így hogyan vetül ki a művészetedben. Hát ugye kezdetben még az egyetemen rám is nagyon erős hatást gyakorolt magának a festészetnek az a fajta ilyen, nem is tudom, ilyen pátosza, amit mondjuk például egy Hamvas úgy ír le, hogy a festészet a festészetnek fest, az irodalomnak ír, a zene a zenének zenél, és valahogy az egész hordoz magán egy ilyen erőteret, ami így bevonza az embert, és akkor valahogy így elkezd magának a médiumnak dolgozni. De aztán ugye rá kellett jönni időközben, hogy ahhoz, hogy valami olyan hiteles, és tényleg így az én tapasztalataimat, meg az én, nem is tudom, ilyen meghatározó élményeimet hordozza magán az a karakter, ami mostanra már így körvonalazódik, vagy így kialakulni látszik. Szóval maga a tartalom az sokkal inkább érkezik egy ilyen primérnek mondható mainstream világból, ami mondjuk így a gyerekkorban meghatározó, ahogy mondtad is, a filmeknek a világa, a rajzfilm. Ugye én a 90-es évek végén voltam gyerek, és ott nagyon megvan ez a Y2K-es ilyen hurrá optimista világérzés. Mentünk bele a 2000-es évekbe, és valahogy az volt az érzet, hogy itt minden fejlődik, hogy a technológia, meg úgy egyáltalán egy olyan
nem is tudom, világ nézett ki, vagy rajzolódott ki, ami a zenei csatornáktól elkezdve az akkori teljes ilyen filmes zsargonnak egy ilyen nagyon erős, nem tudom, karaktert, vagy egy ilyen érzületet kölcsönzött. És persze van ebben egyfajta ilyen nosztalgia jelleg, hogy bizonyos képek így erre a világra, vagy az ebből érkező nem tudom, ilyen motivumokra vagy hatásokra utalnak vissza, de közben meg talán pont ennek a hiánya, vagy a mostanra elveszett, vagy ilyen tehát, hogy ami nem igazolódott be mindezekből, az ebből fakadó melankólia, vagy az a szorongás, vagy a... Most, ahogy így beszélsz róla, az jut eszembe, hogy mikor is volt a Visszajövőbe című filmnek most ugye már rég túl vagyunk rajta 2015-ben, amikor elvileg repülőautóknak, meg légdeszkáknak kéne lennie, és hol vannak ezek, és nem igazolódott be ebből semmi se, és tényleg amúgy mennyire így gondolkodtunk, hogy akkor majd ebbe az irányba fog menni a jövő. Hát igen, de közben meg nagyon sok olyan utópiába illő elgondolás meg egyre inkább megvalósulni látszik, mint amit mondjuk adott esetben egy Black Mirrorban látunk, ami nem is egy olyan nagyon régi felütés, de közben eltelt, nem is tudom, hát a Black Mirrornak valamikor ilyen 2015 magasságában volt az első évad, azóta, vagy 16, mondjuk eltelt ilyen, nem is tudom, mondjuk ilyen 7-8 év, és ez alatt az idő alatt lényegében így utolértük azt az elgondolást, vagy azt az ilyen nagyon-nagyon rémisztő elidegenedést, ami abból az egészből így lüktet, meg sugárzik. Hát biztos hozzátett a Covid. Most még egy olyan kérdésem van hozzád, hogy megkaptad az Erkovics Gyula díjat. Gratulálok amúgy hozzá. Köszönöm. Mik a következő terveid? Hol fogunk látni téged legközelebb? Mert én szeretném mindenképpen megnézni a következő önálló kiállításodat is akár, ha lesz, és biztos vagyok benne, hogy a többieknek is nagyon tetszik, és szeretnék tudni, hogy merre. Hát most elég sok sztori fut így párhuzamosan, mert egyrészt ugye volt pár héttel ezelőtt ez a közös Birds of Cool-os kiállításunk, ami bár ugye csak egy 2 napos pop-up esemény volt, de ennek lesz majd egy komolyabb, nagyobb térben, több munkával, mindannyiunk részvételével megvalósuló verziója valamikor így az ősz folyamán. Önálló kiállítás az most konkrétan így nincsen terítéken, de már csak azért is, mert most van egy, nem mondanám feltétlenül váltásnak, de azért általában egy ilyen, mit tudom én, 1-1,5-2 éves ciklusokban úgy szoktam működni, hogy amíg megcsinálok egy sorozatot, közben nagyon sok kísérlet zajlik más típusú dolgokkal. És akkor ezek így tallomba kerülnek. Viszont időről időre előveszem. Tehát mondjuk például az adott jelenlegi program, ami fut, a formázott, formára vágott táblaképek, ezt már megcsináltam egy 1,5-2 évvel azelőtt, mielőtt ebből egy komplex önálló kiállítás lett volna, és most is van egy csomó olyan terv, amit ezeknek a megcsinálása közben már elkezdtem kidolgozni, viszont mivel mindenből csak egy darab van, adja magát, hogy ez úgy fokozatosan így ki fog alakulni majd ebből egy ilyen komplexebb anyag. Igazából jelen pillanatban az van, hogy egy következő közös műterem kiállítótérnek a kialakítása zajlik, ami a Nemes Marcinak a Biennálé alatt megvalósult műtermével egyben egy ilyen közös alkotói kollektíva, ahol lesznek nem sokára kiállítások, különböző programok, események, de valószínűleg ez már inkább így az ősz magasságában fog megvalósulni.
Na szuper, mert mindenki elmegy úgyis nyaralni most, úgyhogy igen. Szeptemberben pedig akkor találkozunk a következő projekteden, igaz? Így van. Szuper. Így van. Marcinak majd az Instagram fiókját le fogom rakni ugye a videó alá. Kövessétek be a munkásságát, mert tényleg nagyon izgalmas, és hogyha valaki a jelenkorra szeretne reflektálni, akkor nagyon inspirálóan hatnak még rám is, pedig ugye teljesen más világban dolgozom. És iratkozzatok fel természetesen a csatornára, és legyünk minél többen, és támogassuk a kortárs művészetet. Sziasztok! Sziasztok!